Kosztolányi Dezső, akarsz-e játszani? A játszótársam, mondd, akarsz-e lenni? Akarsz-e mindig játszani? Akarsz-e együtt a sötétbe menni? Gyerekszívvel fontosnak látszani? Nagy komolyan az asztalfőre ülni, borból, vízből mértékkel tölteni, gyöngyöt dobálni, semminek örülni, sóhajtva rossz ruhákat ölteni. Akarsz-e játszani mindent, mi élet? Havas telet és hosszú őszt. Lehet-e némán téját inni véled, rubin téját és sárga pára gőzt? Akarsz-e teljes, tiszta szívvel élni? Hallgatni hosszan? Néha félni, hogy a körúton járkál a november, ez utcaseprő, szegény beteg ember, ki fütyűrész az ablakunk alatt. Akarsz játszani kígyót, madarat, hosszú utazást, vonatot, hajót, karácsonyt, álmot, mindenféle jót. Akarsz játszani boldog szeretőt, színlelni sírást, cifra temetőt? Akarsz-e élni mindörökkön, játékban élni, mely valóra vált, virágok közt feküdni lenn a földön, s akarsz-e játszani halált?